Ezt a dalt neked küldöm, kislányom. Nagyon sok szeretettel húsvét alkalmából. Mert szeretnék. Figyelj, a pártot küld neked. Olyan messze vagy tőlem, drága egyetlen kislányom, te vagy a mindenem, világon, te vagy mindenem, a drága kincsem, hogy mondjam el neked. Én nagyon szeretlek tégedet, én nagyon szeretlek, te vagy a mindenem, a világon az egyetlen, te vagy a mindenem. Most mondod. Oly messze vagy tőlem, oly távol vagy, nem is tudod, mit is jelentesz nekem. Te vagy a mindenem, drága szerelmem, hogy is mondjam el neked. Lorettám, apa nagyon szeret, te vagy a mindenem. Amikor meglátlak, a szívem ketté szakad, nem tudom elmondani, mit is érzek. Loretta, drága kislányom, nagyon szeretlek, bocsáss meg, hogy nem bírlak nevelni, ne haragudj, drága kislányom. Te vagy hiányzó, amikor ezt a dalt hallgatod, mindig eszedbe jut apád, hogy nagyon szeretlek. Szia!